A matematikai Nobel-díjnak megfelelő Abel-díjat 2021-ben a Norvég Tudományos Akadémia Lovász Lászlónak, az Eötvös Loránd Tudományi Egyetem professzor emeritusának, a Rényi Alfréd Matematikai Kutatóintézet kutatójának, a Magyar Tudományos Akadémia volt elnökének ítélte oda, megosztva Avi Wigdersonnal, az Egyesült Államokbeli Princetoni Fejlett Tanulmányok Intézete kutatójával. Első kérdésem elnök úrhoz az, hogy magyarázz el nem matematikusoknak is, hogy miért ítélték oda ezt a rangos nemzetközi díjat. Hát a díj indoklása szerint a számítás elmélet és a diszkrét matematikahoz való hozzájárulásunkért, és azért, hogy ezek a területek a modern matematikának központi részeivé váltak. Nyilvánvaló, hogy a számítógép tudomány egy friss tudomány. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy amikor ez kialakult a 60-as évek végén, 70-es években, akkor ebben részt tudtam venni. Részben azért, mert a magyar matematikai hagyományok a diszkrét matematikát, tehát más néven véges matematikát, ahol tehát nem a folytonosság az alapfogalom, vagy nem az a legfőbb, hanem dolgok megszámolása, dolgok különböző osztályokba osztása, tehát úgynevezett kombinatórikus műveletek. Tehát, hogy ez Magyarországon ennek nagy hagyománya volt, König Dénestől kezdve, aki az első könyvet írt, a monográfiát írt a gráfelméletből, Erdős Pálon keresztül, aki mindannyiunknak szellemi atya volt, ők ezt a területet Magyarországon nagyon megerősítették, és amikor hirtelen ennek a területnek egy ekkora és ilyen fontos alkalmazási területe lett, tehát kapcsolata a való világgal, az alkalmazásokkal, akkor elég természetes volt, hogy egy fiatal matematikus mindkét területben érdekelt legyen, vagy mindkét terület felé érdeklődjön, és megpróbálja őket összehozni. Ez azt hiszem eléggé, legalábbis az én lelkemben sikerült is, de abban az időben a világszerte az volt, hogy a matematikusok, akik ebben az irányba dolgoztak, vagy más területről ide kerültek, fizikusok, mérnökök, azok valahogy nem különítették el a matematikának, a diszkrét matematikát és ezt a területet, hanem valahogy ők ezen a területen, tehát egy új terület született ebből az együttműködésből, és ez nagyon izgalmas volt. Úgyhogy ez a lépés, talán megemlítem, hogy hát ez még így a 70-es évek elején volt, világszerte elég korán szerveztünk ebből szemináriumot, igyekeztünk, sőt, bevezettünk tantárgyat, ami ezt tanította, és hát több olyan matematikus is volt ebben a szemináriumban, akik aztán világszerte, világhíre tettek szert, például Babai László és Tardos Éva külső tagja az akadémiának, Babai László tagja az akadémiának, rendes tagja az akadémiának. Tehát itt eléggé érdekes és izgalmas kutatás kezdődött, ami aztán folytatódott, és még napjainkban is tart. Most éppen a legizgalmasabb új irány az a hálózat elméletnek a bekapcsolódása, de az szorosan kapcsolódik ezekhez a témákhoz. Hát nyilván az internet például az egyik legtipikusabb olyan hálózat, ami hatalmas, és aminek a működését nagyon
komoly eszközökkel kell egyrészt tervezni, másrészt vizsgálni. Hogy látja, elnök úr, a mai magyar matematikai iskola helyzetét? Még mindig a világ élvonalába tartozunk? Én úgy látom, hogy igen. A magyar matematikai iskola továbbra is egy nagyon elismert iskola a világon. Nagyon sok, ugye van ez a nagyon nevezetes ERC, az Európai Kutatási Tanácsnak az ösztöndíjai, pályázatai, ezekben magyar matematika nagyon jól szerepel. Természetesen megvannak a gondok és a veszélyek a matematika előtt. Legfontosabb, ami már nagyon régóta így van, ez az elvándorlás. Hát, hogy mondjuk egy pár éve, ugye csak példaként mondom, hogy a legnagyobb német díjat Székelyhidi László kapta, most meg egy pár hete a legnagyobb osztrák díjat Erdős László kapta, tehát látszik, hogy az elvándorolt magyar matematikusok micsoda szellemi szintet képviselnek, vagy tudományos szintet képviselnek. Ezzel együtt azonban azt kell mondanom, hogy sokan haza is jönnek, és általában haza jönnek, hogyha egy olyan kutatási millióbe tudnak kerülni, ami biztosítja azt, hogy nem maradnak le a világ élvonalából. Tehát a kapcsolatrendszeren keresztül, azokon keresztül, akikkel naponta találkoznak, és hát itt most sajnos a járvány idejét azt külön kell vegyük, de úgy egyébként nagyon fontos, hogy vezető kutatókkal lehessen akár csak egy pár szót beszélni a folyosón vagy a kávézás közben. Ez biztos, hogy a Rényi Intézetben megvan. Én remélem, hogy az ELTE-n is fönntartható. Egyetemeket sok megpróbáltatás érte és éri ezekben az időkben, de azt hiszem, hogy azt is lehet látni, és egyre több tudományszervező is látja, hogy az egyetemeknek kulcs szerepe van az utánpótlás biztosításában. Úgyhogy én remélem, hogy matematikából is fönt lehet tartani azt, hogy nem csak a Rényi Intézet, hanem az Eötvös, Szeged, Debrecen, tehát a vezető egyetemi tanszékek, azok fönt tudják tartani a színvonalukat. Elnök úr elnöksége alatt sokat tett a közoktatás fejlesztésért a tantárgypedagógiai program elindításával. Ennek folytatásaként az MTA most elindította az alumni programot. A világ egyik leghíresebb matematikusaként, ezt túlzás nélkül mondhatjuk, ez a díj is újra bizonyítja. Mit üzen a középiskolás korosztálynak, miért fontos a matematika? A matematika olyan tudomány, aminek a lényegét azért már középiskolai korban is meg lehet érteni, nem a technikákat. A technikák már azóta nagyon sokat fejlődtek az én életem során, és természetesen ennek megfelelően, mire valaki kutató szintre eljut, hát egyre többet és többet kell dolgozni. De a lényeget, a gondolkodás, az exakt gondolkodásnak a sikerélményét, amikor valamilyen érdekes, újszerű, jó ötlettel hirtelen megvilágosodik egy kérdésre adott válasz, ezt középiskolában is meg lehet érezni, és ez hát legalábbis az én életemben ez végig ez volt a motiváció, ez volt az, amiért az ember megtanult bonyolult eljárásokat, vagy algoritmusokat, vagy fogalmakat, vagy... És hozzáteszem, hogy ez volt az, amiért én mindig is szerettem például, vagy nem tudom, szerettem el jó szó, mindig is szívesen írtam könyveket, monográfiákat, mert valahogy élveztem azt,
hogy ezt tovább is adom, ezt az élményt. Nem tudom, sikerült-e, az, de az biztos, hogy ennek megfelelően azt hiszem, hogy nagyon fontos a középiskolákban a tanárok szerepe. Nem csak matematikából természetesen, mindegyik tárgyban a tanárnak kicsit más egyénisége, más módszerei kell, hogy legyenek, de ez rendkívül fontos, és azt hiszem, az nagyon fontos, hogy aki mondjuk középiskolát elvégezte, egy pár évet jár egyetemre, ott tanul mindenféle, most matematikáról beszélek, mindenféle szép dolgokat, azt próbálja meg a fiatalabbakkal megosztani, minél többet rávenni, hogy matematikából, és itt a matematikát tágértelembe veszem, tehát informatikusok, mérnökök, fizikusok ugyancsak nagyon sok matematikát használnak, és ott is a matematika egy központi terület. Hozzáteszem, hogy egyre inkább a biológiában is így van, tehát aki valaki biológiai érdeklődésű, az is akkor jár jól, hogyha megérzi azt, hogy a matematikának, matematikai gondolkodásmódnak milyen ereje van a megismerésben. És itt érdekes hozzátenni, visszatérve a diszkrét matematikára, hogy a biológiában a diszkrét matematikának igen nagy szerepe van, hiszen hát ugye az egész élővilág az egy ilyen egymástól elkülönített, ezt jelenti a diszkrét részekből áll, élőlényekből, sejtekből, fehérje molekulákból, atomokból, amiknek az egymással való kölcsönhatását kell megérteni. Ez a hálózatelméletnek egy alap kérdése, vagy alapvető alkalmazási területe, és hát engem most ez érdekel talán legjobban, a hálózatelmélet.